Sziasztok, köszöntök mindenkit! Az Oktatási Hivatal honlapján lehet találni néhány mintafeladat-sort a 2024-es érettségihez, és ebből fogjuk most megcsinálni a kémia emelt szintet. Egyébként meg fogjuk látni, hogy lényegében nem változik semmi, az előző évekhez képest egészen hasonló feladatok vannak. Mindjárt egy esettanulmánnyal kezdődik, ez azt javaslom, hogy hát először itt állítsátok meg a videót, és olvassátok el ezt a részt. Majd mondjuk ezt a részt. Aztán ezt. És akkor nézzük a kérdéseket. Rajzolja fel a foszgén molekula szerkezetét, jelölve a kötő és nem kötő elektronpárokat, ha tudja, hogy a vegyületben előforduló klóratomok oxidációs száma -1. Most ez az utolsó rész, az abban segít, hogy azt tudjuk eldönteni, hogy a klór az nem az oxigénhez kapcsolódik. Mert az oxidációs szám az ugye onnan képződik, hogy egy kötés elektronjait hozzárendeljük a nagyobb elektronegativitású atomhoz. A klór-oxigén kötés esetén az oxigénhez kellene rendelnünk. Itt valószínű, hogy szén, és akkor a két klór az így kapcsolódik hozzá, és akkor adja is magát, hogy az oxigén az kettős kötéssel kapcsolódik a szénhez. A szénnek megvan a 4 vegyértéke, egyébként meg van még egy-két nem kötő elektronpár, amit be kell rajzolni, és akkor ennyi. Mi a szövegben említett amin illékonyságának a szerkezeti magyarázata? Itt beszél erről az aminról, a illékony vízmentes amin, trietilamin. Ennek az az oka, hogy a terciár aminoknak gyakorlatilag nincsen már közvetlenül hidrogén a nitrogénjükön, tehát nem alkalmasak a hidrogénkötésre. És akkor ez csak egy ilyen dipol-dipol kölcsönhatást tud kialakítani, ez gyengébb, mint a hidrogénkötés, és illékony lesz az a terciár amin. A nem stabilizált kloroform a levegő oxigén tartalma hatására foszgénné, illetve egy kétatomos poláris molekulájú vegyületté alakul, írja fel a végbe menő reakció rendezett egyenletét. Hát akkor kloroform az CHCl3, és akkor kell oxigén, és keletkezni fog belőle ez a COCl2, és hát gyanús nekem, hogy ezen kívül a kétatomos vegyület az hidrogénklorid lesz. Poláris molekulája az így jó, és akkor a rendezés szempontjából ez úgy lesz jó, hogyha 1-2 oxigént írok bele. Foszgént is tartalmazó kloroformot trietilamminnal hozzák kölcsönhatásába, valójában mit mutat ki az amin? Vegye figyelembe a C pontban végbe ment reakciót, hát tulajdonképpen a sav tartalmat, a hidrogénkloridot. Mert hogy itt írja, hogy a gáztérben füst képződik. Hát a foszgénnel közvetlenül nem megy végbe reakció, hanem a hidrogénkloriddal, és akkor hasonló dolog történik, mint az ammóniával, meg a hidrogénkloriddal, ott is egy fehér füst képződik. Itt tulajdonképpen egy, hát hogy írjuk ezt a trietilamint, mondjuk legyen úgy, hogy C2H5-3N, meg hidrogénklorid, és akkor egy savbázis reakció történik, C2H5 3-szor NH pozitív, és kloridion, de ezt írhatjuk így akár egybe is, szerintem az úgy jó. Keletkezik ez a vegyület, trietilammónium klorid, ez lesz a fehér füstnek a egyenlete. Táblázat adatait is felhasználva indokolja, hogy miért alattomos méreg a foszgén. Nézzük meg azt a táblázatot. Hát az a probléma itt, hogy a szaglással érzékelhető koncentráció az nagyobb, mint a tüdőödémát okozó koncentráció, tehát mielőtt az ember érzékelne a jelenlétét, addigra már a mérgezés az elkezd megtörténni. Mondjuk itt, hogyha összehasonlítjuk a klórral, előbb érezzük a klórnak a szagát, mint hogy mérgezés történne, köhögés vagy egyéb, úgyhogy fel tudunk rá készülni. Egyébként tehát ennél egy alattomosabb van, amikor szagtalan a mérgező gáz, akkor azt nem is tudjuk nagyjából, szintelen szagtalan mérgező gáz, akkor azt nem is tudjuk érzékelni. Akkor itt valami olyasmit kell írni, hogy a szaglással érzékelhető koncentráció meghaladja a
tüdőödémát kiváltó koncentrációt. Most csak itt rövidítek. Nevezem meg egy nagy viszkozitású, szervetlen folyadékot. Mondjuk, hát a kénsav az eléggé nagy viszkozitású, lassan folyó, tömény kénsav. Oké, és akkor ez ennyi volt, és akkor nézzük a négyféle asszociációt, hangyasav és pirrol. Most ide nem tudom, hogy kell-e majd a magyarázáshoz, de azért rajzolok egy szerkezeti képletet a hangyasavhoz, meg a pirrolhoz is. Jó, pirrol az ugye aromás, most egy karikát rajzoltam, valójában 2 darab kettős kötés van benne, illetve a nitrogénnek a nem kötő elektronpár is delokalizálódik. Ezek közül mind a 2 folyadék, most az elsőhöz, hidrogén kötések által dimereket képeznek, ez a hangyasavhoz jó. A pirrolban hiába van a nitrogénen hidrogén, a nem kötő elektronpárja nem elérhető, mert delokalizálódik, úgyhogy itt csak a hangyasav a jó. Káliummal hidrogéngáz fejlődése közben reagál, ez mind a 2-re igaz. Lesz belőle pirrol kálium, meg kálium formiát ugye a hangyasavból. Brommal szubsztitúciós reakcióba lép, mind a 2 reagál brommal, de szubsztitúciónak csak a pirrolos reakciót nevezzük. Közben nagyon könnyen megy ez a reakció, nem is kell hozzá katalizátor, sőt inkább hűteni kell, mert annyira exoten és heves, és mind a 4 szénatomra kerül bróm. Molekulája 2 heteroatomot tartalmaz, hát ugye a heteroatom az nem szén, nem hidrogén, és akkor ez a hangyasav lesz. Aromás rendszere 5 darab delokalizált elektront tartalmaz, hát ugye az aromás rendszer az eleve csak a pirrolra vonatkozik, de ott ugye 6 elektron delokalizálódik, erre utaltam is az előbb, hogy itt van 2, az 4, 5, 6. Úgyhogy ez egyik sem. Vizes oldatának pH-ja 10-esnél kisebb, hát ez a hangyasav lesz egyedül, a pirrol az eleve nem is oldódik vízben, és a savassága az csak ilyen erőszakos anyagokkal, mint a kálium vagy nátrium, azzal szemben mutatkozik meg. Ez is megvolt. Nézzük meg az egyszerű választást. Válasszik ki azt a csoportot, amelyben az azonos az alapállapotú atomok párosítatlan elektronjainak száma. Hát ezt ki lehet nézni függvénytáblázatból, nagy részét, esetleg ha olyan van, amit nem ismerünk. A kálciumnak nincsen párosítatlan elektronja, mert ott a vegyérték elektronoknál 4-es 2 van. A szénnél meg van párosítatlan, 2-es 2, 2p2, úgyhogy akkor ezt már eleve kizárom. A klórnak egy párosítatlan elektronja van, a nátriumnak egy, a réznek is egy, mert bár a réz az ott van a mellékcsoportoknál, és úgy írhatnánk föl, hogy 4-es 2, 3d9, de valójában 4-es 1, 3d10, a D alhéja az tele van, és az S-en van egy, és az alumínium az is jó, nekem egyelőre a BS szimpatikus. Alumíniumnál ott 3s2, 3p1, és akkor ott is a P alhéjon van egy párosítatlan. Következő, hát megnézem azért biztosan kedvéért, a magnéziumnak nincsen, ugye hasonlóan okok miatt, mint a kálciumnak, ugye ott van fölötte. A nitrogénnek van 3 párosítatlan, tehát ez már itt bukik. Alumíniumnak 1, azt az előbb néztük, nitrogénnek 3, akkor megint nem jó. Káliumnak 1, cinknek nincs, ott 4-es 2, 3d10. Úgyhogy ez nem. Ja, akkor B. Melyik az, aminek tiszta halmazában nem, de vizes oldatában lehetséges a hidrogén kötés? Most a metanol az már tiszta halmazában is alkalmas arra, mert van oxigén benne, hozzá kapcsolódó hidrogén és nem kötő elektronpár. A hidrogénklorid az nem alkalmas, sehogy sem hidrogénkötésre. Az aceton az így néz ki, és hát hidrogénkötésre nem alkalmas, mert nincsen a hidrogén az oxigénen, de vizes oldatban akár igen, tud akceptálni egy hidrogénkötést a víztől, úgyhogy én az acetonra szavazok. Egy kémcsőben levő szilárd iorácsos anyagot vízben oldunk,
A szilárd anyag oldódása endoterm, ha az anyag rácsenergiája kisebb, mint a hidratációs energia abszolút értéke. Itt ugye két dologból tevődik össze az oldódásnak a hője, tehát az oldáshő, a rácsenergia és a hidratációs energiából. Tulajdonképpen a rácsenergia az egy mindig pozitív érték, a hidratációs egy mindig negatív érték, és akkor itt pont fordítva mondja az A-ban. Ha a rácsenergia kisebb, mint a hidratációs energia abszolút értéke, akkor negatív lesz az oldáshő, tehát exoterm. Oldáskor felmelegszik a kémcső, az megint csak az exotermre jellemző. Túltelített oldat keletkezik, annak így semmi köze ehhez a dologhoz. Ha az oldású értéke pozitív, na az már jó. A pozitív az mindig endotermet jelent. Környezet energiája nő. Hát, hogyha a környezet energiája nő, és nem a rendszeré, az azt jelenti, hogy a rendszer leadja a hőt, tehát akkor exoterm, úgyhogy ez megint csak nem jó. Melyik anyag esetében egyezik meg a molekula képlet a tapasztalati képlettel? Hát benzolnál a molekula képlet C6H6. A tapasztalati képlet meg az a legegyszerűbb arányokat tartalmazza, ez tulajdonképpen itt lehetne akár CH is. Úgyhogy ez már nem egyezik meg. A dietiléter az nekem tetszik, mert abban van egy darab oxigén, azt már nem nagyon tudjuk egyszerűsíteni, úgyhogy ez a legegyszerűbb verzió. De nézzük meg az ecetsavat. Az ecetsav az CH3COOH, azaz C2H4O2. Ezt le tudom én egyszerűsíteni CH2O-ra. A but2-én az C4 és H8, ott megint csak lehet egyszerűsíteni CH2-re. Tetrafluoretén C2F4, azt CF2-re lehet egyszerűsíteni, úgyhogy itt csak a dietiléter jó. Abban az esetben nem keletkezik színtelen gáz, ha részforgású tömény salétromsavat öntünk. Hát, hogyha tömény salétromsavat öntünk, akkor főleg nitrogén-dioxid keletkezik, de azért kis mennyiségben nitrogén-monoxid is. Azt kell mindig végig gondolni, ezt gyakran kérdezik a réznek, meg a salétromsavnak a viszonyát. Híg salétromsavban nem oldódik. Közepesen tömény salétromsavban főleg nitrogén-monoxid keletkezik, a színtelen. Nagyon töményben ilyen 65%, 60-65%-nál meg a barna színű nitrogén-dioxid keletkezik főként, de mindig keletkezik mind a kettő, legalábbis a töményebb oldatoknál, tehát a nitrogén-monoxid és nitrogén-dioxid is. Úgyhogy én nem mondanám rá az arra, hogy nem keletkezik színtelen gáz. Etanol és töménykénsav elegyét 160 fokra melegítjük, akkor tulajdonképpen egy elimináció játszódik le, amiben etén keletkezik, tehát vizet elvonunk a töménykénsavval, és a 160 fok az fontos kiegészítés, mert akár keletkezhetne éter is. De hogyha ennyire meg van szaladva a hőmérséklet, akkor a molekulán belülről hasad ki a víz, és nem pedig két molekula közül. Úgyhogy ez pedig színtelen gáz keletkezik. Magnéziumra sósavat öntünk, akkor magnézium-klorid keletkezik, meg hidrogén ott keletkezik. Szódabikarbonára hígkénsavat öntünk, akkor meg felszabadul a széndioxid. Hát nem nagyon van helyem, de nátrium-hidrogén szulfát keletkezik, meg széndioxid. Bocsánat. Nátrium-szulfát meg széndioxid keletkezik, meg víz. És akkor ebből kell vennem kettőt. Viszont akkor 2 széndioxid keletkezik. És 2 víz. És 2 víz. Akkor ez volt az egyszerű választás. A következő feladat, ez egy kísérletelemzés és számítási feladat. Jó hosszú egyébként, 2 oldalas, 16 pontos, úgyhogy akkor nézhetjük. Alumínium port és finoman elporított jódot tökéletes száraz edényben összekevertünk, semmilyen változást nem tapasztaltunk. Ezután 1-2 csepp vizet is cseppentettünk keverékre, mely hatására heves kémiai reakció játszódott le. Folyamat során egy lila színű gáz halmazállapotú anyag is keletkezett. Na, akkor le kell írni az egyenletet. Ez egy nagyon szép reakció, egyébként a csatornámon fent is van, ahogy megcsinálom.
lesz belőle alumínium jodid, és akkor ebből veszek kettőt, meg ebből is kettőt, és ebből hármat, és akkor az úgy jó lesz. Milyen szerepet játszott a víz a reakcióban? Katalizátor volt. Milyen fizikai változás során keletkezett a lila színű gázhalmazállapotú anyag? Hát ez egy sublimáció, mert hogy ez egy exoterm reakció, miután beindul, akkor hő keletkezik, és az a hő elég ahhoz, hogy a jódnak egy részét sublimálja. Oké, akkor itt most úgy nézem, hogy valami számolás jön. 120 g tömegű alumínium-jód porkeverékre vizet cseppentünk, a képződött szilárd anyag tömege az eredeti porkeverék tömegénél 20%-kal kisebb. Oké, hát akkor meg kell határozni az anyagmennyiség százalékos összetételt. Jó, hát hogyha 20%-kal kisebb a tömeg, akkor megnézem, hogy a 120-nak mi a 80%-a. És ez 96 g, tehát ez a termék. Azt mondja, a képződött szilárd anyag az egy komponensű, tehát akkor ennyi alumínium, nem ezüst, ennyi alumínium-jodid keletkezett. És hát a maradék 24 g, az pedig jód formájában eltávozott. Úgyhogy megnézhetjük, hogy akkor hány mol alumínium volt. Az alumínium jodidnak a moláris tömegéhez ezeket kell használni. Úgy látom, hogy itt eléggé arra utalnak, hogy 4 értékes jeggyel kéne számolni végig. Hát akkor ide beírok még egy nullát. És akkor ez 96,00 kereken, ez pedig 24,00 g. És akkor megnézem most gyorsan a moláris tömegét az alumínium jodidnak. 26,98 meg 126,9, és az háromszor, az 407,7 g per mol. És akkor megnézem a jódét is, az ugye kétszer a 126,9, ami 253,8 g per mol. Hogyha megnézzük itt, most nem annyira vezetem le, csak itt írogatom, hogy a köztes dolgokat. Leosztok itt 407,7 g per mollal, itt pedig 253,8 g per mollal, és akkor meg lesznek az anyagmennyiségek. Ebben az esetben ez 0,2355 mol. A 24-et, ha leosztom 253,8-al, akkor pedig 0,09456 mol fog kijönni. Na most igazából a reakció egyenlet alapján 2 alumínium-jodid keletkezik 2 alumíniumból, tehát mondhatjuk, hogy 0,2355 mol alumínium volt, viszont a jód az 3, miközben 2 keletkezik ebből, tehát akkor, hát ugye lehet egy aránypárt fölírni, vagy hogyha látja az ember, hogy ez másfélszeres, akkor úgyis jó. 2 termék, 3 jód. Így aránylanak egymáshoz, akkor valószínű, hogyha ebből 0,2355 lett, akkor ebből másfélszer annyi, és az 0,3533 mol jód. És hát ugye ezen kívül még ez is ide tartozik. Ha ezt a kettőt összeadom, 0,3533 meg 0,09456, akkor 0,4479-et kapok, és ugye hát az alumínium az pedig 0,2355 mol. Ez az összes jód, itt ez az összes alumínium, és akkor megnézzük, hogy az egész anyagmennyiség az mennyi. 0,2355 meg 0,4479, a kettőnek az összeg az 0,6834 mol.
És akkor azt lehet csinálni, hogy megnézzük a alumíniumnak a százalékát, 0,2355 mol per 0,6834 mol szor 100. És akkor az 34,46%. És akkor 100-ból kivonom ezt, a 65,54% pedig a jód. A következő azt kérdezi, hogy mekkora térfogatú 1,25 mol per köbdecis koncentrációi nátriumhidroxid reagált volna maradéktalanul a fenti 120 g tömegű porkeverékkel. Írja fel az egyenleteket is. Igen. Rendben. Hát akkor alumíniummal a nátriumhidroxid az egy elég ronda egyenletben reagál, de hát sajnos minden évben van szinte ez az egyenlet, úgyhogy ezt érdemes megjegyezni. Lesz egy komplex, ez a tetrahidroxó komplex, meg hidrogén fejlődik. És akkor ez úgy fog kijönni 2, 2, 6, 2, 3. A hidrogén, azt nem fejeztem be. Jó, és akkor hát a jóddal is reagál a nátrium hidroxid, és keletkezik belőle nátriumjodid, meg nátrium hipojodidnak hívják, és emellett még víz. Ez hasonló, mint ahogy a klór lúgban elnyelődik. És akkor ahhoz, hogy ez kijöjjön, kell 2 nátriumhidroxid. Na most akkor azt tudjuk, hogy volt, már nem emlékszem mennyi, 0,2355 alumínium, akkor ahhoz nátriumhidroxidból pontosan 0,2355 mol-ra van szükség a fönti egyenlet alapján, és volt a jódból 0,4479 mol jód, és akkor hát ehhez kétszer annyi nátriumhidroxid kell, 0,8958 mol NaOH, ezt a kettőt összeadom, mert ugye a keverékhez ugye mindkettőt fel kell oldani, és az 1,131 mol nátriumhidroxid összesen. És akkor ahhoz, hogy kijöjjön a térfogat, a C egyenlő N per V képletet kell felhasználnom, az N megvan, a C-t azt megadta ő, és akkor a V az egyenlő N per C, azaz 1,131 mol per 1,25 mol per köbdeci. És nem férek ki sajnos. Mindegy, ezt most itt nyilazom. Akkor az jön ki, hogy 0,9048, és az gyakorlatilag, hát 904,8 köbcenti. És ennek a pontnak ez a vége, és akkor még nem hagy minket békén ezzel a porkeverékkel. 120 g tömegű porkeverék a reakciója során ki kell számolni az energiaváltozást. Jó, hát akkor 0,2355 mol alumíniumjodid keletkezett, és akkor úgy van az, hogy Al meg I2-ből lesz Al I3, és úgy rendeztük, hogy 2, 3, 2. Most a képződés hőt a terméknek úgy írja fel, hogy mínusz 302,9. De most az valószínű, hogy 1 molra van, mert egy kilojoule per mol, 1 mol alumíniumjodidra kell vonatkoztatni. Akkor itt most azt tudjuk felhasználni, hogy delta RH az egyenlő Q per N. A Q az a hő, az N az az anyagmennyiség, a delta RH az pedig, amit megadott, vagy hát igazából delta KH, de mindegy, most a reakció vagy képződés, itt most ebben az esetben ugyanaz a kettő, mert hogy elemeiből képződik az a reakció. Akkor itt most a mínusz 302,9 kJ per mol az egyenlő a hő per a 0,2355 mollal. És akkor ezt átszorzunk, és meg lesz a Q. És akkor mínusz 71,33 kJ a hő. Ennyi szabadul fel ebből a reakcióból.
És akkor meg vagyunk ezzel. Na és akkor jön egy táblázatos feladat, ami redukáló hatású vegyületekre vonatkozik, ezt elfordítom. Ez is 16 pontos, ez is egy értékes feladat. Na azt mondja, hogy záptojás szagú vegyületről van szó. Hát egyet tudunk ilyet, ez a kénhidrogén. A molekulájának alakja az V alakú. A vegyület összegképlete vagy molekula képlete H2S, és a vegyület szabályos neve dihidrogén szulfid. Oké, akkor reakciója brómoldattal H2S meg Br2 kénig tudja oxidálni, és akkor keletkezik kén meg hidrogén bromid. A bróm az egy oxidálószer, a hidrogén szulfid, dihidrogén szulfid pedig egy redukálószer, tehát akkor itt most ez minden gond nélkül fognak reagálni. A legismertebb aldohexóz, hát itt valószínűleg glükózról van szó. A gyűrűs szerkezetében található kiralis szénatomok száma, most gyorsan rajzolok egyet. Így, hát kiralis ez és ez, akkor 5. És akkor összeképlete C6H12O6 és glükóz a szabályos neve. Ezüsttökölpróba reakció egyenlete, hát azt most írom molekula képlettel, van benne, hogyha felnyílik a gyűrű, van benne egy aldehid csoport, és abból lesz karboxil csoport. Tehát ilyen kevés helyet adnak, akkor ne is várják, hogy ez szerkezettel kiírom. Lesz belőle C6H12O7, meg 2 ezüst, meg víz. Ez egy redukáló szaharid. Oké, következő szőlőcukorból erjesztéssel keletkezik, és rézoxiddal is reagál. Hát szőlőcukorból ugye a bortermesztésnél etilalkohol keletkezik erjesztéssel, úgyhogy az etanol vagy etilalkohol lesz a jó név, és C2H6O reakciója rézoxiddal, ez egy primer alkohol, tehát rézoxiddal aldehiddé oxidálható. Erről is kapták a nevüket az aldehidek, hogy dehidrogénezi az alkoholt valami oxidálószer. Alkohol dehidrogénezéseből lett az aldehid. Na és akkor lesz belőle elemi réz, meg víz. Ez egyébként úgy néz ki, hogy a rézoxid az egy fekete színű anyag. Lehet, hogy megcsinálni akár ilyen kémcső kísérletben is, hogy az ember egy rézdrótot felhevít, akkor megfeketedik, beleteszi az etanol tartalmazó kémcsőbe, még melegen, és akkor azt látja, hogy visszakapja a réz a színét, és akkor ebből lehet sejteni, hogy keletkezik az acetaldehid. Esővízben oldódva savas eső kialakulásához vezet, hát ez nitrogén-dioxid vagy kén-dioxid lehet, de én a kén-dioxidra szavazok, mert hogy az redukálószer. Úgyhogy kén-dioxid, SO2, reakció a lugololdattal, az lugololdat az káliumjodidos jódoldat, a kén-dioxid meg a jód reakciója az állandóan van, azt is érdemes megjegyezni. És akkor víz kell hozzá mindenképpen, hogy menjen. Lesz belőle kénsav, meg hidrogén-jodid, és akkor abból 2, és a vízből is 2, és akkor az jó is lesz. És akkor ezt kellett csinálni. Ezért a sok pontért, akkor nézzük tovább. Következő egy elemző számítási feladat dinamikus egyensúlyi rendszerekről. Rajzolja fel a legkisebb szénatomszámú telített királis észter félkonstitúciós képletét. Legkisebb, hát lehet, hogy úgy csinálnám. Kétféle módon lehet ezt megközelíteni szerintem. Aztán majd meglátjuk, hogy melyikkel kapunk kisebbet, hogy vagy a karbonsavból származó rész a királis, vagy pedig a másik rész, az alkoholból származó. Megpróbálom, hogy így karbonsavból származó, hát szerintem az minimum 4 szénatom kell. Ez volt valaha a karbonsav, és akkor ide még rakok egy metilt. Szerintem nem ez lesz a jó megoldás, és akkor legyen egy szénatomos az alkohol. Ja, akkor nézzük meg azt, amikor az alkohol részénél csinálom meg a
kiralitás centrumot, ott azért ide is tudok rakni egy metilt, ide hidrogént, és akkor ide meg egy etilt. És akkor ez már csak összesen 5 szénatomos, az előző az kicsit nagyobb. Akkor hát ezt lehet nevezni 2 butil formiátnak. Amúgy nem kéri a nevét. A kiralitás centrum az pedig ez. És akkor ez ugye nyilván ez csak próbálkozás volt. Ja, jó, akkor a propánsav propán 2 oldal egyensúlyra vezető reakcióban észtert képez. Fel kell írni és el kell nevezni. Itt már viszont el is kell nevezni. Akkor nézzük azt, hogy propánsav, az ugye 3 szénatomos karbonsav, meg propán 2 ol. Hát azt most így ferdén rajzolom, mert így jobban látszani fog, hogy ki kivel lesz. Innen és innen egy víz ki fog lépni egyensúlyi folyamatban. Észter elnevezéssel gondok szoktak lenni, általában az nem egy egyszerű téma. Először megnevezzük azt, ami az alkoholból származik. Hát ez egy propil csoport, de nem egészen, ugye 2-eshez kapcsolódik, tehát 2 propil. És hát propanoát, utána jön a karbonsavból származó rész megnevezése. 2 propil propanoát. Na, akkor nézzük tovább. Azt hiszem, igen, itt még van C meg D is. 2 köbdeci térfogatú tartályban 2,41 g propánsavat, 12 g propanolt kevertünk össze, és akkor 40% alkohol fog átalakulni. Jó. Hát itt most mivel anyagmennyiség, ja bocsánat, itt az előző egyenletben egy vizet még hozzáteszek, mert pont ez a mondatomhoz hozzá kapcsolódik, hogy itt 2 molekulából lesz 2 molekula, tehát anyagmennyiség változás nem történik. Úgyhogy akár én mólokkal is számolhatok, tehát maga az egyensúlyi állandó az független a térfogattól. És akkor hát ki kéne számolnom, hogy miből hány mól van. Itt ezeket kell felhasználni, akkor a propánsavnak és úgy írom, hogy S legyen a sav, A az alkoholnak a rövidítése. 74,06, hát 3 értékes jegyre az 74,1 g per mol a sav. 60,08 az 60,1 g per mol, és akkor a tömeg per moláris tömegből kiszámoljuk az anyagmennyiségeket, a savnak is, meg az alkoholnak is. Most ezt nem írom ki, csak mondom, hogy 2,41 per 74,1, az kereken 0,1, és akkor 12 per 60,1, az hát kerekítve 0,2, 0,0, ide se egy 0,0-t beírok az értékes hegyek miatt, és akkor csinálunk egy táblázatot, amiből ki fog derülni, hogy mi az egyensúlyi állandó. Kiindulási, átalakult és egyensúlyi, itt lesz a sav, alkohol, észter és víz, ezekből ugye az elején nincs semmi, ezt ki is húzom. A savból van 0,1, az alkoholból 0,2, és az alkohol 40%-a fog átalakulni, a 0,2-nek a 40%-a 0,08, és hát a savból is ugyanennyinek kell átalakulnia, és ezeknek is ennyi a átalakultnál, ami keletkezik. Itt akkor ez 0,02 lesz, ez 0,12, ez 0,08, ez pedig szintén 0,08. És akkor az egyensúlyi állandó, az most megint csak ilyen egyszerűsítve írom, észter egyensúlyi koncentráció szor víz egyensúlyi koncentráció per alkohol szor sav egyensúlyi koncentráció, azaz 0,08 szor 0,08 per 0,02 szor 0,12. Az pedig 2,67. Hát nem marad mértékegység, mert mol per köbdeci a négyzeten van, mol per köbdeci négyzetennel osztva, úgyhogy mértékegység nélküli ez az egyensúly állandó. És akkor még egy van, hány grammal több propánsavat kellett volna eredetileg a tartályba juttatni 12 g propán 2 ol mellé, hogy az alkohol 60%-a átalakuljon. Akkor egy új táblázat.
sav, az... Hát nézzük meg, hogy nem tudom, hogy járunk jobban. Én lehet, hogy azt írom, hogy azt kezdő, hogy mennyivel több, akkor legyen alapból ez a 0,1, de adjunk hozzá x mol, tehát ez legyen a többlet, az alkohol az legyen továbbra is 0,2, és azt szeretnék, hogy az alkohol 60% alakuljon át, az a 0,12, és akkor ebből a 0,08, akkor ebből is 0,12, észterből, vízből nincs semmi, ezekből is 0,12 alakul át, csak ezek ugye keletkeznek, úgyhogy ezt áthúzom pluszjára, ez 0,12, 0,12, ez pedig, most ide oldalra írom 0,1, meg x-ből 0,12, akkor igazából x-ből 0,02, hogyha így összevonom, és akkor felhasználom az előző egyensúlyi állandót, föntre kerül a 0,12-ször 0,12, ide lentre pedig x-ből 0,02, ször 0,08. Hát én most annyit csinálok szerintem számolás, hogy egyszerűbb legyen, hogy ezzel leosztok, és ezzel pedig felszorzok, és akkor lesz x-ből 0,02, itt pedig írom úgy, hogy 0,12 a négyzeten per 2,67 szer 0,08, és akkor beütöm a számológépbe a jobb oldalt, és akkor ez nekem 0,0674, és akkor hozzáadjuk még ezt a 0,02-t a másik oldalról, 0,0874 mol, ennyivel kell, ugye ez a többlet, tehát nem az eredeti megenze, ennyivel kell több sav. Én most csak hirtelen észrevettem, hogy ez is megvan adva, és nem gonoszkodtak-e azzal, hogy átírták az előzőhöz képest azt is, de nem, akkor jó. Akkor ennyi többlet sav kell, akkor ezt megszorozzuk a 74,1 g per mollal, és akkor kiderül, hogy 6,48 grammal kell több alkohol, hogy ez legyen az átalakulás, és akkor ez a vége ennek a feladatnak 14 pontért. Közben ennél a feladatnál megnéztem a megoldó kulcsot is, hogy jól csináltam-e, hát érdekes dolgokat találtam, itt az értékes jegyekkel szórakoznak, hát ez egy mintafeladatcsor, tehát ebben akkora nagy igényesség nem szokott benne lenni, mint egy rendes, éles feladatsorban. Itt hát az adatok azok 3 értékesre voltak megadva, és akkor végig 4 értékessel számol, közben meg itt megadja 3 értékes, szóval teljesen, és akkor a végeredmény 3 értékes, ez nem annyira konzekvens. De itt mondja, hogy 3 értékessel kell megadni a végeredményt. Na, akkor nézzük ezt az elemző feladatot. Vasklorid oldathoz kevés hidrogénperoxidot csöpögtetünk. Milyen színváltozás következik be? Hidrogénperoxid az egy oxidálószer, különösen a vas 2 számára, és hát zöld színű oldatból, halványzöld vagy almazöldből lesz sárgás-barna. Milyen szerepet tölt be a vas 2 ion? Hát, hogyha hidrogénperoxid az oxidálószer, akkor a vas 2 ion az a redukálószer. Nem kérdezi az egyenletet, de az történik, hogy kell hozzá hidrogénperoxid, és akkor lesz belőle Fe3 plusz, meg víz, de ez így nem fog kijönni teljesen, mert hogy kell hozzá még hidrogénion 2, és akkor ezt is duplázni kell, meg ezt is. És akkor így jó lesz. Viszont akkor 2 víz kell itt, és akkor így már tényleg jó lesz. Alumínium nitrát oldat kémhatását vizsgáljuk. Milyen kémhatású az oldat? Hát én azt mondanám, hogy enyhén savas, hiszen egy erős savnak és egy nem annyira erős bázisnak a sója. Kémhatás kialakulásáért felelős folyamat ion egyenlete, hát ez érdekes, mert az alumíniumnak, na megint ez is, alumíniumnak akvakomplexe van, 6 vízzel, és akkor itt 3-szorosan pozitív, ide rakok egy H2O-t még, és egy olyan egyensúlyi folyamat játszódik le, hogy az a komplexben kialakul egy
egy hidroxidion. Méghozzá úgy, hogy tulajdonképpen átad egy hidrogéniont a víznek, és akkor itt lesz hát OH-, meg még a vízből lesz 5. Kicsit bonyolult. És akkor így most már csak kétszer pozitív töltése lesz, és H3O+ lesz itt még. Ezt így is lehet írni, vagy lehet, hogy akkor egyszerűbb, hogyha úgy írja az ember, bár nem sokkal. Itt van a hexahidrát, és akkor csak úgy írjuk, hogy Al, OH, meg még 5 víz, és akkor még H+. Rézionok különböző környezetben más és más színnel jelennek meg. Hogyan változik a nagyon híg régszulfát színe, ha nagyobb mennyiségű tömény ammóniát adunk hozzá? Hát kezdetben lehet, hogy leválik csapadék, de ez mindenképpen fel fog oldódni a feleslegében, és eset a réz tetraamin keletkezik. Ez is egy komplex, és sötétkék színű van. Sötétkék oldat keletkezik. Hát ugye akkor lehet, hogy annyira, hogy nagyon híg, meg tömény, akkor lehet, hogy azt az átmeneti csapadék képződést azt nem látjuk. De ez biztos, hogy ez a vége. Írja fel az acetaldehid Fehling próbájának rendezett egyenletét, jelölve a rézvegyületek színét is. Na jó, akkor acetaldehid. A Fehling próbában vannak rézionok, egyébként komplexálva, de így szoktuk fölírni, meg lúgos közeg, azért kell komplexálva, hogy ne legyen rézhidroxid csapadék, és akkor így, ez kék színű oldat, és ebből a rézionok oxidálják az aldehidet karbonsavvá, és akkor keletkezik réz 1 oxid, csapadék, meg víz. Vízből 2. Ez pedig ilyen narancsos színű, vöröses, narancsvörös. Biorett próba során rézionokat használnak a kimutatáshoz. Milyen színt láthatunk? Lila vagy ibolya. 2 számolás van vissza, és akkor nézzük ezt a metanol-metán-sav keverékét. 16,9 g-jával ezüsttükörpróbát végeznek el. Egyébként a metanol meg a metánsav adja az ezüsttükörpróbát. Keverék egy másik 84,5 g-jából egy köbdeci vizes oldatot csinál, oké, és akkor meg is titrálja. Kicsit gonosz, mert nem ugyanazt a tömeget használja. A nátriumhidroxiddal viszont csak a metánsav reagál ezek közül. Na, akkor nézzük a reakciókat. Hát először a metanolnak a ezüsttükörpróbájával kezdjünk. Ott az a baj, hogy a metanolból lesz metánsav. És a metánsav az továbbra is adja az ezüsttükörpróbát. Úgyhogy lehet, hogy inkább a metánsavat kezdem, és akkor azt majd beépítjük a fönti egyenletbe. Lesz belőle széndioxid, meg 2 ezüst, meg víz, és 2 víz, 2 ezüstionkal, 2 hidroxidion. Lehet, hogy leírom inkább az első lépést, és akkor csinálunk belőle egy bruttó egyenletet. Ebből első körben lesz hangyasav, meg 2 ezüst, meg víz. És akkor hát összességében, hogyha azt a hangyasav még tovább is reagál, ami keletkezett a metanolból, akkor az lesz a végén, hogy írom ezt így a metanolt, meg akkor 4 ezüstion összesen, meg 4 hidroxidion, és akkor lesz belőle, abból is széndioxid lesz, 4 ezüst, és összesen 3 víz, és akkor ezt most zárójelbe teszem, mert ez most csak ilyen segéd volt, hogy ki tudjuk hozni a teljeset. És akkor mi van még? Ja, még a közömbösítés. A HCOOH, meg nátriumhidroxid, hol lesz nátriumformiát, vagy nátriummetanoát, meg víz. Adja meg a keverék tömegszázalékos összetételét. Okés. Akkor nézzük meg először szerintem a titrálást. Itt van a nátriumhidroxidról 1-2 adat. Nátriumhidroxidnak a térfogata az
írom egyből köbdecibe, hogy el ne felejtsem. 0,02528 köbdeci, a koncentrációja pedig 0,1978 mol per köbdeci. Az anyagmennyiség az a kettő szorzata, C/V, ezt mindjárt. Hát ez egészen kereken 5,000 szor 10 a mínusz harmadikon mol, és mivel egy-egy arányban reagál a nátriumhidroxid a hangyasavval, ezért azt is lehet feltételezni, hogy a hangyasavnak is ez az anyagmennyisége, de ebben a 10 köbcentiben, amit titrálunk, és írom köbdeciben egyből, ezerrel kell leosztani, és akkor 5x10 a mínusz harmadikon mol. A koncentrációja ennek a 10 köbcentis holdatnak, a kettőnek a hányadosa, akkor az 0,5 mol per köbdeci, és akkor menjünk vissza egy lépcsőt, hogy egy köbdeciből szedte ki ezt. Mivel csak kiszedte és nem hígította tovább, ezért azt lehet mondani, hogy hát a koncentráció az ugyanaz, 0,5 mol per köbdeci. És akkor az anyagmennyiség az C/V, hát félszer egy az fél mol metánsav van, ebben a 84,5 g-ban, de én visszavonatkoztatnám erre, úgyhogy megnézem, hogy a 84,5-ben a 16,9 az hányszor van meg. Ötször konkrétan, tehát akkor az ötöde van ebben a eredetiben, úgyhogy akkor ideírom, hogy ebből már tudjuk, hogy 0,1 mol hangyasav van, vagy hát metánsav van benne. Akkor azt ki is számolhatjuk, hogy abból mennyi ezüst keletkezik. A 0,1 molból, hát a reakció egyenlet alapján 0,2 mol ezüst. Nézzük meg, hogy 0,2 mol ezüstnek mennyi a tömege, azt beszorzom a ezüstnek a moláris tömegével, 107,9-el. Gram per mol. Az 21,58 gram, és akkor azt mondja, hogy keletkezett 129,5 g ezüst, tehát 129,5-ből levonom ezt a 21,58-at, és azt az ezüstöt kapom meg, ami a metanolból származik. Metanolból származik 107,92, vagy hát 107,9 mol ezüst, vagy nem, gram ezüst. Tehát ugye ez származik a HCOOH-ból, ez pedig a HCHO-ból, és a HCHO-s egyenletnél 1:4 arányban van az ezüst, meg a metanol. Úgyhogy ezt az ezüstöt, ami egyébként pont megegyezik a moláris tömeget, hát ez 1 mol ezüst, ezt le kell osztani 4-jel, hogy megkapjuk a formaldehidnek, vagy a metanolnak az anyagmennyiségét, ez 0,25 mol. Oké, akkor ez is megvan. 0,25 mol HCHO, és a metanolt, azt pedig a maradékból tudjuk kiszámolni. Hát most itt az a baj, hogy ezeket az ocsmány értékeket felhasználva kell kiszámolni mindegyiknek a moláris tömegét, hogy megnézzük, hogy hány gram. Nézzük akkor először a metanol CH3OH, ja nem mondjuk az nem is kell. Nem, a metanolt CHO, 2,01 meg 1,008 meg 1,008 meg 16, az 30,03 gram per mol 4 értékes jegyre. Kerekítve akkor ezt megnézzük, hogy a
0,25 mol az hány gram? Beszorzom 0,25-tel. 7,508 gram. És akkor nézzük meg a hangyasavnál ugyanezt. Ott van 2 hidrogén, 1 szén, meg 2 oxigén. 46,03 gram per mol. És akkor abból pedig 1/10 van, tehát ez meg 4,603 gram. Akkor itt most azt tudjuk, hogy van ez a tömeg, meg ez a tömeg, és nézzük meg a kettőnek hát mondjuk le ebből a 16,90-ből a 7,508-at, meg levonhatjuk a 4,603-at is, amúgy ezt nem is kell kiszámolni, mert igazából ezekben már ki tudjuk számolni a százalékot, de azért megcsinálom. 7,508, hol 4,603, az 4,789 g metanol, ez is megvan, és akkor tömegszázalékhoz az kell, az a baj, hogy ennyi helyet, na mindegy, ja, de itt még van csomó, csak akkor nem látszik a szöveg, azért így csinálom ám. Na nézzük akkor a 7,508 per 16,90 szer 100, ez a metanol vonatkozó százalék, az 44,43 százalék. Akkor metanol következik, ami 4,789 per 16,9 szer 100, és ez 28,34 százalék. És akkor hát a metánsav, az pedig a 100-ból ezek, és akkor az 27,23 százalék. Úgy nézem, hogy ez ennyi. Nem ennyi. Még van egy pH számolás, számítsa ki az 1 köbdeci térfogatú vizes oldat pH-ját. Akkor itt már egy koncentrációt meghatároztunk. Van. Hangyasavra, ugye a pH-hoz csak az fog hozzájárulni, a metanol az nem fog diszociálni, a metanol szintén nem, de metánsav igen. De az is csak részlegesen. Van egy koncentráció, ami 0,5 mol per köbdeci, és akkor a térfogat az 1 köbdeci, az mondjuk mindegy is, a sav állandó pedig 1,8-szor 10^-4. Akkor a sav állandó az egyébként a hidrogénionnak a négyzete per a C-ből a H+, és akkor itt ez 1,8-szor 10^-4 az egyenlő, hát most írhatnám akár x négyzetnek is, mindegy H+ négyzet per 0,5-ből H+. Ezt másodfokú egyenlettel tudnánk megoldani. Én most azzal nem bajlódnék, hanem gyorsan beírom valahova ezt az egyenletet, és akkor abból meg lesz a Wolfram alfa. És akkor beírom a savállandót. Másodfokú megoldó képlet az két eredményt ad ki, ami matematikailag helyes, kémiailag viszont csak az egyik helyes. Van egy negatív érték, meg egy pozitív. X egyenlő 0,009397, tehát a H plusz ez egyenlő 0,009397 mol per köbdeci, és akkor pH-t azt pedig úgy számolunk, hogy ennek a mínusz logaritmusát vesszük, 10-es alapú logaritmusát. 0,009397. Ez 2,027. Én nehéz szívvel adok 3/10 jegyet is a pH-nak, de ennek méréstechnikai okai vannak, de valószínű, hogy itt olyan
olyan pontossággal kell megadni. Ja, 2,027, hát valójában, na mindegy. Nézzük az utolsót, 250 g 12,7 tömegszázalékos nátriumhidroxid oldatba egy kis darabka nátriumot tettünk, majd a reakció lejátszódása után grafit elektródok segítségével elektrolizáltak és keletkezett az anódon 634 köbcenti standard állapotú gáz. Kellenek a reakcióegyenletek, hát első körben egy kémiai reakció lesz. A nátrium az nem a nátriumhidroxiddal reagál, hanem a vízzel, az oldószerrel, és írom, hogy nátrium, meg vízből lesz nátriumhidroxid, meg hidrogén, és akkor fél mol hidrogén keletkezik, a többiből 1 mol van. Emellett még ugye a katódon, illetve az anódon az elektrolízis során történik egy más. A nátrium ionokat vizes oldatban grafit elektródokkal nem tudjuk redukálni, tehát helyette vizet redukálunk, és akkor függvénytáblában ezt ki lehet írni, vagy meg is lehet jegyezni, annyira nem rettenetesen nehéz, csak kicsit. És akkor az anódon pedig a hidroxid ionokkal írom fel, és keletkezik 1-2 oxigéngáz, víz, meg 2 elektron. Egyébként ezt lehet, hogy össze is foglalhatjuk egy bruttó egyenletbe, majd ezt a későbbiekhez használom fel, amire szummát, meg ilyesmit. Igazából 2 víz van, akkor ugye itt már keletkezik is víz, azzal lehet egyszerűsíteni, és akkor lehet egyszerűsíteni a hidroxid ionokkal, és ezt nem muszáj beleírni, vagy belefirkálni, ezt csak én itt magamnak csinálom. Hát akkor az lesz, hogy víz, és akkor lesz belőle hidrogén, meg 1-2 oxigén, és ez 2 elektron hatására történik, 2 mol elektron hatására bomlik el 1 mol víz, ez majd biztosan hasznos lesz későbbiekben. Hány óráig tartott az elektrolízis, hogy 2 amper áramerősséggel végeztük az elektrolízist? Na, akkor itt tehát az anódon keletkező 634 köbcenti gázból, ami oxigéngáz, ami egyébként 0,634 köbdeci, ebből tudunk indulni, a moláris térfogat standard állapotban 24,5 köbdeci per mol. És akkor V per Vm az egyenlő az anyagmennyiséggel, úgyhogy 0,634 köbdeci per 24,5 köbdeci per mol, az lesz egyenlő az oxigén anyagmennyiségével. Azért számoljuk mindezt, mert kell mindenképpen a töltés, mert a töltés az egyenlő áramerősség idő, és ebből a képletből lesz majd nekünk az idő. Ez 0,0259 mol oxigén, és akkor 0,0259 mol oxigénből x mol elektron lesz, de azt viszont ismerjük, hogy 0,5 mol oxigén az 2 mol elektron hatására fog fejlődni, és akkor látszik, hogy itt 4-szeres a elektronok mennyisége, akkor biztos itt is, arányosság miatt, és akkor 0,259 szer 4 az 0,1036 mol elektron. Ennek a töltését úgy kapjuk meg, hogyha az elektronnak a moláris töltését, Faraday állandót segítségül hívjuk, ezt beszorozzuk 96.500-al, 9997,4 coulomb, ezt beírom ide, és akkor 2 amper szer idő, akkor az idő az 4998,7 másodperc, azt átváltom órába, mert azt kérdezi, leosztok 3600-zal, akkor ez 1,39 óra, a 3 értékesbe hagytam a végeredményt, úgyhogy ez így jó lesz. Hány gram nátriumot reagáltattunk az eredeti nátriumhidroxid oldattal, ha az elektrolízis után keletkező oldat tömege is 250 g lett? Na, ehhez kell majd az a bruttó egyenlet, amit ide fölírtam.
2 elektron hatására 1 mol víz bomlik el. Tehát akkor 0,1030, igen, 2 elektron, 1 víz. 0,1036 mol elektronból x víz, és akkor az 0,0518 mol víz, ami elbomlott. Kiszámolhatjuk a tömegét, megszorzom 18-al, hát vagyis hát ezekkel kell használni, akkor jó, 18,0-val, az 0,9324 g víz, ennyivel kellett kipótolni, hogy 250 g legyen újra. Viszont azt figyelembe kell venni, hogy beleteszünk nátriumot, viszont hidrogén el fog tűnni. Úgyhogy lehet, hogy molban lenne érdemes számolni, hogy x mol nátrium, annyit tettünk bele, akkor 0, sokszor használtuk az x-et. Y mol nátrium, 0,5 mol y mol hidrogén keletkezik. És akkor hát 23 y az lesz a nátrium tömege, ugye 23 a moláris tömege, vagy hát nem tudom mivel kell számolni, 23,0 okés. Abból, hogyha még levonjuk a 2-ször 0,5-öt, 2 g, 2,02-ször 0,5 y, és az egyenlő lesz ezzel a 0,9324 grammal. Akkor 21,99 y van, és akkor 0,9324, ezt leosztjuk ezzel 21,99-el, és akkor 0,424 mol, igen, 0,0424 mol nátriumról van szó, és akkor ezt be kell szorozni a 23,0-val, és abból lesz meg a tömege. És akkor az 0,975 g nátrium, és akkor ez a vége. Hány tömegszázalékos lett az elektrolízist követően az oldat? Ez az utolsó rész. Na jó, akkor volt 250 g és 12,7 tömegszázalékos. Akkor megnézem, mely a 12,7%-a. Az 31,75 g nátriumhidroxid. Az biztos, hogy ha feloldunk benne ennyi nátriumot, akkor ennyi nátriumhidroxid lesz, tehát igen, akkor kiszámolhatjuk, hogy 0,424 mol nátriumhidroxidnak mennyi a tömege, meg kell szorozni a moláris tömegével, amit hogyha ezeket használok, 16 meg 23 meg 16 meg 1,01, ez 3 értékesre kerekítve 40,0 g per mol, és akkor ez 1,696 g, akkor ezt hozzáadhatjuk az eredeti rendelkezésre álló nátriumhidroxidhoz, 31,75 meg 1,696, az 33,45 g nátriumhidroxid, és akkor, hát ugye 250 lett a végső tömeg is szerencsére, úgyhogy ezzel le kell osztani, megszorozni 100-zal, és akkor meg lesz a tömegszázalék. Az 13,38, az 13,4 tömegszázalék, és ez a vége. Ezzel zárul ez az érettségi. Hát nem megy nagyon egyszerű, de hát ezt már megszoktuk. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót. Sok sikert az érettségihez. Sziasztok!